A 2017-es Sárospataki hegykőségi borverseny aranyérmes borainak bemutatójával indult útjára a 2018-as Kalandozások a borvidéken elnevezésű ismeretterjesztő sorozat a Művelődés házában. Az eltelt évek alatt több ezer vendég ismerkedhetett meg, főként a hegyaljai borokkal és termelőivel, de számos alkalommal tartottak kitekintést más borvidékek irányába. A szezon első programja azonban a helyi díjnyertes nedükről szólt. A Sárospataki hegykösséggel már évek óta kiváló kapcsolatot ápol a Művelődésháza. Ez részben az évközben megvalósuló borverseny események köré szerveződő együttműködés, részben pedig más borászati programokban is közösködünk. Így adta magát az ötlet most már nem először, hogy az első rendezvényünk egy kicsit a hegykösség évértékelője is legyen. És hát ezzel együtt arra vállalkoztunk, hogy a tavalyi borverseny nagy aranyérmes boraiból mutassunk be egy válogatást. Talán túl közel vannak a fogyasztókhoz a helyi borászok, mondta a hegykösség elnöke, hozzátéve, hogy így is sok esetben kevésbé ismertek a termelők, ezért kiváló alkalom a ház által életre hívott borkalandozás. Én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon sokat fejlődünk a minőség irányában, ezt jól mutatják az elért helyezések, és tényleg ez az este arra szolgál, hogy az itt lévő emberek is meg tudják kóstolni ezeket a borokat, megismerkedjenek ezekkel a pincészetekkel, sőt, ugye vannak fiatal borászok is, akiknek ez egy nagyon jó lehetőség, hogy be tudjanak mutatkozni. A tavalyi borversenyen önálló bizottság kereste a Pataki Diákok borát, ebben az új kategóriában több tételt is kiválasztott a zsűri, köztük az Állami Társaság egyik italát. A borversenyen több tételünk is nyert, illetve helyezést ért el, ami viszont nagyon fontos és nagyon örömteli számunkra, hogy a Pataki Diákoknak a borát is mi adhatjuk. Ez egy félédes muskotáj, sárga muskotáj tétel, amely friss, illatos, nagyon szép bor. Tokaj-hegyalja közéletében, gazdasági és turisztikai szerepében jelentős feladat hárul a szőlészekre, borászokra, akik a borvidék hírnevének öregbítésén is dolgoznak. Ismertségük, társadalmi elismertségük alapja, hogy lokális szinten is részesei legyenek a közösségnek, mondta a várospolgármestere. Sárospataknak nem csak óriási történelmi öröksége van, kulturális öröksége van, és nem csak gyönyörű természeti környezete is van, hanem a borkultúrából is kiveszi a részét itt Tokaj-hegy alján, és ezt mi kötelességünknek érezzük, hogy ápoljuk. A Kalandozások a borvidéken sorozat havonta egy alkalommal várja a borok iránt érdeklődő közönséget a Művelődés házába.